Köszöntöm a község lakosságát, iskolánkat szeretném bemutatni. Jelen pillanatban 130 gyereknek adunk otthont, 14 nevelő foglalkozik a gyerekek oktatásával. De kérném, hogy fáradjanak be inkább, és nézzenek körül nálunk. Előcsarnokában foglal helyet Dózsa György mellszobra, a nagy parasztvezér 1514-ben vívta csatáját a magyar nemesek ellen. Minden évben meg szoktunk emlékezni a szobor alapítójáról, nem lehet a akkor bemutatnám tantestületünk jelenlévő tagjait. Az első osztálynak a vezetője Góczán Tiborné Erzsi néni. Mellette Pécz Istvánné, Margit tanárnéni foglal helyet, a testnevelés oktatója. Bíróné Farkas Edith, az igazgató helyettes, és magyart tanít jelen pillanatban iskolánkban. Kecskés Istvánné, biológia földrajzszakos tanár, mellette ének-zenét oktat. Hóbor István kollégám a második osztályosok kedvenc tanítóbácsia. Bódisné Burján Ibolya, matematika-fizika szakos tanárnő, szintén mellette Kovácsné Töreki Ildikó, matematika-kémia szakos. Ők képviselik az erővonalat iskolánkban. Oszkó Judit kolléganő pedig lenne a harmadik osztályosok osztályvezetője. Vagyunk, elsőseink már elmentek haza, de a táblán még ott van a nyom, hogy mivel foglalkoztak a mai órán. Matematika órán a 9-es számkörben dolgoztak, és megtanulták a mai írásórán a G betűnek az írását. Nagyban segítik a kis elsősöknek a kép alkotását és a szöveg mondását is, valamint a polcokon elhelyezett tárgyak is, és az alattuk pedig a kis elsősök alkotásai láthatók. Rajzóráján vagyunk, ahol éppen kocka test ábrázolása folyik. Tanulóink lelkesen, szorgalommal készítik el a feladatot. Figyelhetünk meg nagyon sokféle mozgást, a tankönyv ezek közül be is közölt párat, igen, és benne van a több emlősnek a csontváza a tankönyvben. Miből áll a gerincoszlop, Eritkás? Csigolyákból áll,
Ezen kívül a bordák, mint az arc és a fejkoponya. A csigolyák folytatódnak a nyaknál is, és a bordákat összekapcsolja a mellcson. Tessék, gyerek, légy szíves, mutasd meg, mert ez az embernél is ugyanígy megtalálható. Mutassál a bordák. Igen. Zódnak, amiket összekapcsol a mellcson. Nagyon A jó. belső és a hátsó végtagok pedig az állatoknál találhatók meg. A csigolyák itt húzódnak végig, alkotják a gerincosztopot, ez a medencelő. Nagyon jó. És a vállöv. Mi a szerepe a medencájuknak és a vállövnek? Még egyszer légy szíves ezt elmondani. A vállöv összetartja a bordákat még. Igen, és még melyik végtagokat kapcsolódik? A Mellső végtagok. Igen. A medencelők pedig a hátsó végtagok kapcsolódnak. Kapcsolja hozzá mihez? A gerincoszlophoz. Így van. Vagyis felső végtagok. Alsó végtag. Nagyon Hetedik helyes. osztályosoknak a biológia óráján vagyunk, jelen pillanatban felelőt látunk a csontváz mellett. Igen. Jó, már Eritka ügyes voltál, nagyon szépen tudta az anyagot. A bőrünk három fontos alaprétegből áll, a hámréteg, az írha és a bőralja. A hám az elszorosodott szövetekből áll, az írha a lazarostos kötőszövetből, a bőralja szintén lazarostos kötőszövetből, valamint itt találjuk meg a zsírsejteket is, amelyek zsírpárnával alakulnak. Minden embernél megtaláljuk a zsírpárnákat a talpon és a tengerünkön. A szaruréteg pedig... Igen. A szaruréteg, ez melyik szövetnek a legfelső része lesz végül is? A hám. Hámszövet. Tehát akkor a hámréteg milyen szövetből épül fel? A hámréteg. Hámszövetből épül Igen. fel, és az elszorosodott sejteket nyomják felfelé a sejtek, és ezek fokozatosan ellaposodnak, így a hámrétegünk vastagsága alapvetően nem változik. Helyes. Jó. Kielégítően működik ez a válasz? Ugye? Jó. Tudnál-e még valamilyen kérdést, aztán már elég kéne? Mi van az ember bőrén és az állatokon, például a madaraknál? Madaraknál, tehát A a bőrön. madarakat tollazat borítja, amely szintén elszorosodott réteg, az emlősöket szőrzet, amely úgy szintén elszorosodott, és az embereknél is néha például a hajon a fejünkön dússzőrzet van, a haj, de máshol is megtalálható ez a szőr, amely a szőrtűszőbe nyúlik, és ez a szőrtűsző benyúlik az írhába. A szőr áll szőrhagymából, szőrszálból, és ebbe a szőrtűszőbe megtalálhatók a fagyú mirigyek, ettől lesz a bőrünk puha. Igen. Tehát akkor a fagyúmirigy váladéka adja tulajdonképpen bőrünknek a puhaságát. Helyes. Jó. Mi a zsírszövetnek a szerepe? Mivel a zsír rossz fővezető, ezért nem tud kivonni a szervezetünk, és tehát védi a szervezetünket a lehűléstől. Jó, köszönjük szépen. Igen, nagy felmelegedést, Igen. és akinek nagyon sok ilyen festékanyaga van, annak királó bőre van. Így van, tehát barna bőre van. Jó, rendben van. Beszéltek érteni, mert bőséges anyagunk van, ugye helyünkön, mint a szemléltető anyagok sorozata. Ugye érdekes ez a téma. Jó. Hát akkor... Korrepetálás folyik, tanítóbácsi segíti, irányítja a tanulókat, hogy még alaposabban, biztosabban elsajátítsák a tudást. Falán helyeztük el tanulóink által szerzett okleveleket, amelyek mutatják, hogy iskolánk azért eredményesen tevékenykedik. A másik falon láthatók a végzett tanulóinknak a tablói, évkor végzett.
közlekedési szakkörünk eredményessége a begyűjtött, szerzett oklevelek és serlegek. Sajnos középről hiányzik egy serleg, mert az idén nem sikerült megvédenünk azt, ugyanis a nemzetközi kerék. Most pedig az iskola idén ősszel elkészült vizes blokkját látjuk. Ennek a vizes blokknak a célja az, hogy a kéktúrások és a kempingezők fürdési, mosdási lehetőségét hivatott betölteni. Jó? Az épület, mint már elmondottak, szolgálja a kéktúrásoknak és a kempingezőknek a kényelmét, és a tanulóinknak is a tisztálkodási lehetőségét is. Mindez természetesen nem máról holnapra ment, hiszen 45 munkanap eredményeként jött létre, és ez a 45 munkanap a szülők áldozatos munkájának köszönhető, akik társadalmi munkában segítették létrehozni ezt a szép kis objektumot a mi számunkra. És ezért köszönetet kell még egyszer, még sokszor, számtalanszor mondani a szülőknek, hogy ilyen áldozatos munkát vállaltak tanulói környezetének és tisztálkodásának a szebbé tételéért. És ezekkel a képekkel szeretnénk köszönetet